Thank you.
Na, hello, hello, Tanyi. Most nem megyek be DC-re, mert tényleg csak egy, nem tudom, egy fél órát, vagy nem tudom, mennyit leszek fenn. Elég fárasztó volt ez a mai nap. Hát jó, kb. Egyébként én is így kilépek, aztán alszok én is. Holnap meg ugye megyünk rokonokhoz, ilyesmi, úgyhogy majd talán este leszek kicsit. Jó lenne streamelni. Meg ugye 27-ére akkor össze lehetne neked is rakni a szettet. Meg azon gondolkoztam még, hogy lehet, hogy ilyen gázkönnyet is fogok még szerezni, mert hogy csinálok kristályt, és majd megkérdezem azért, hogy mit szólna ahhoz, hogyha kétszer győznénk le a sárkányt. Mert ugye újra lehet idézni. Ilyen kristályokat raksz le. Megvan, hogy hova kell rakni. Már hogy ismerem, szerintem nem lesz benne, de azért mindegy, nálam lesz egy cseszbe a hozzávaló, aztán majd rákérdezek, hogy na, még egyszer. Kíváncsiak, mit szól. Hát, ha esetleg könnyen megy amúgy, mert akkor, hát ha már, hogyha egy többen leszünk, és mindenki szeretné, akkor... Ez a... Ezt nem csinálja így? Legyen ilyen. Ez sokkal jobban, hogy lent is terebélyes, van egy olyan fajta is. Jaja, nem mindegy, azért rákérdezek majd. Na jó, azt hiszem kipakolom, hogy nem kell. Már majdnem megvan.
Köszi. Mindent sikerült eltalálni. Igen. Már volt, amivel sokat dolgoztam, és nem lett jó. Például az az UFO, az valahogy nem vagyok elégedett, de annyira nem vagyok elégedetlen se, hogy visszabontsam. Kicsit sikerült javítani rajta azért, de nem az igazi. Nem, az úgy marad. Hát amennyit szenvedtem vele, meg ilyen fúrát kéne építeni, tehát ilyen visszabontani fúra nulláról, és mindegy, ez azt így nem, meg más szeretnék csinálni, aztán emiatt szerintem biztos, hogy nem fogok vele foglalkozni. Nem lehet minden tökéletes. De jó, az tény, hogy ritkán mondok ilyet. Kár, hogy a vasgolemmel nem lehet vasat kereskedni. Mert ő neki ugye megérni a vas, mert föl tudja magát javítani vele. Kinőni lehet egy gyertya miatt. Igen. Meg annyira azért nem lett vészes, tehát most csak azért visszabontani, hogy utána fúrra egy szélesebbet csináljam. Annyira nem vészes, na. Úgy is meggyőzöm magam, hogy nem olyan vészes. Meg bárki más, aki az ellenkezőjét állítja. Hát, ki kell szedni a gyertyákat ehhez. Oké. Te miért nő ez ilyen furán?
tréfa. Ó, erre nem lehet felrakni. Akkor... Hát, eltelt. Ugye pakoltunk elég sokat, meg ilyesmi, de úgy nem volt vészes. Fú, nem tudom, miket csináltunk. Nem is tudom, felkeltünk. Fú, nem tudom. Ettünk székely káposztát. Hát nem tudom, eltelt. Így kicsit ilyen hosszúnak tűnt. Meg ugye itt volt a skacoknak az unokatesója itt aludt. Úgyhogy még őt délelőtt haza kellett vinnem. Illetve nem is délelőtt, ilyen kora délután. És sétáltam is egyet. Ja, igen. Jó kis székelykáposzta. Nem paszt, úgyhogy azt én úgy szeretem. Valahogy már egy pár éve így ez a menü. Karácsonykor, nem tudom miért. Mindig én csinálom. Ja. Hát.
Ez csak fára vár. Kéne még föld. Ilyenkor lenne jó az elika, nem? Erre se lehet. Viszont rá lehet. De lehet, hogy jobb is, hogy nem lehet.
Na, ki is lép, ja. Megszakadtál, vagy mi történt? Kéne még valami csúszdísz, nem? És amikor segít, ha kilépsz, amikor nem termel. Mi ez az üvegem is elfért? Nem baj. Ja, értem. Ez így milyen lesz, de... Oh. Gondolod, így jobban fog termelni a vasfarm, ha megöleted magad?
Na, nézzük meg messziről, milyen béna lett. Hát. Legalább van valami. Mihez képest? De jó, köszi. Amúgy jó, elmegy. Boros kólával elmegy. Ja, jó, hát úgy. Ó, meg pont innen látni az ablakból. Hát. Na, megint lefőtt egy adag cukorrépa, vagy cukorrépa, egy cukorrépát mondok a ami ott a Via Farminggal játszok. Cukornád. Megnézem, hogy itt a szöszmötölés alatt mondjuk eltelt fél óra, hogy mennyi vas őt le. Azért nem olyan rossz. Húha, itt vigyázzuk az ugrással, mert... Milyen ironikus lenne egy ilyen karácsonyfán meghalni, nem? Na, amúgy ja, tűrhető lett. Bár a ajándékládák üresek. nagy baj. A szándéka fontos. Négy gázkönyv kellene. Nem könyv, hanem könnyű. Meg ember szemből ilyen kevés van.
Úgy is fog kelni az ember is. Meg ilyen se fog ártani. Szóval elköltöttem a pénzt, nem baj. Jaj, hú, ilyen sok ér adja. Ilyen. Igen. Talán elég lesz egy darabig. Karácsonyra meglepetne a játék egy szigonnyal. Úgy egyébként. De hát... Olyan érdekes, hogy ilyen sötét voltam. De majd kell még gázkönyvből is egy pár darab. Ah, majd vadászok gáztokat holnap. Elmegyek vízi zombit vadászni. Az még belefér az időbe ma. Ja, szeretném, hogy már jártam.
Téged kerestelek. Hát, hát nem pont téged, de... Szponolódhatna még. Spawnódik esetleg? Ez elvileg ilyen vízi zombi lelőhely, nem? Mennyivel könnyebb észrevenni így a ládákat, hogy ilyen pirosak? Csak már mindegy, meg kifosztottam őket. Ezért ma itt vagyok. Szerintem azt a kőbaltát, azt még ráadásul, azt még tanén raktam bele. Hogy ezt a víz alatti zenét, ezt tökre szeretem. Ha jól emlékszem, akkor 1.13-ba került bele a víz alatti update, hogy ilyen jobban kidolgozott víz alatti virág, és akkor kerültek bele ezek a zenék is. Nem tudom, mennyire hallatszik a Minecraft háttérzenéje, mert annak kicsit kisebb hangerőt állítottam. Sok víz alatti barlang. Igen, ilyen nyugis egyébként ez a zene. Na, itt azért vannak zombikák. Hát, ez a barlang, ez jó lesz. Ilyen célra. Hát, annyira nem.
Lehet, hogy egy kicsit elúszok meg vissza, akkor lehet, hogy spawnolódnak újra ott a barlangban. Nem csak vízi zombi van. Ezt a hajót is már kifosztottam, erre emlékszem. Igen, ezeket én hajtogattam föl. Igen. Na itt a delfin. Egy delfin turbó. Hui, opa, fal, neki megy. Csak rossz irányba megyek. Te mit csinálsz, Tanyi? Ennyire bealudtál a zenétől? Lekapcsolom, ha zavar. Kezd már lemenni a nap. Most már talán várhatóak lesznek a zombik. Amúgy még jó, hogy ilyen vízi tucokból nincsenek robbanósok. Jó, mondjuk a víz alatt amúgy sem tudna nagyot robbanni, de azért jobb, hogy nincs, na. Hogy nekem ki tudná robbantani az üveget. És annak nagyon nem örülnék. Tényleg megnézem messziről akarok.
Kristóf 1360. Köszönöm szépen a követést. Delfin, delfin. Ez a vízi zombi miért nincs? Nem. Hol mászik be ez a delfin? Hát ez nem túl izgalmas. Ennyire nem lehet mob biztos a területen. Hát eleve zombi sem zombi is alig spawnolódik. A szigonyosra meg még kisebb az esély. És még hogyha a spawnolódik is szigonyos, még ezzel a looting 3-as karddal is kevés az esély, vagy legalábbis nem minden esetben fogja eldobni a szigonyt. Addig megnézzük az UFO-t. Ez egy csodálatos szerkezetet. Itt repülnek a tehenek. Hát közelről még rosszabb, de jó. Ah, körül nézek erre. Hát itt másfajta mobok spawnolódnak. Ez mi? Ja, halak. Delfin turbó. Milyen sok delfin van. Ez jó. Hoppá, itt az egy zombi. Még szigonya ennek sincs, de tudom, látom annak arra is. Sem szigonyos. Igen, arra nem megyünk, ott a Guardian vár. Ennyi volt a vízi zombi. Na, itt is van egy. De szigonya ennek sincsen. Ja, ütni is kéne, nem? Nem csak így neki menni. Majdnem deep sleep-ig lemegy, mi? Megkezdődik is.
is milyen hasadék van. Durva. Hát nem úgy tűnik, hogy nekem lesz egy cigonyom mostanában. De tényleg alig spónolódnak mobok. Hát ugye már van egy, csak még egy kellene, hogy arra másfajta enchantot akarok rakni. Igen, hát előfordul az ilyen. Igen, mondjuk lehet, hogy a vas van, és majd újra kell betölteni mindent. Tehát akkor a csánkokat is újra be kell tölteni, és hogyha nem vagy ott, akkor ugye nem tölti be. De nem tudom. Na jó van. Na, szerintem ennyi lesz mára. Most csak így egy ilyen karácsony felreig akartam följönni. Úgyhogy lehet, hogy holnap délután este fele is leszek. Remélem, szeretnék. De még meglátjuk. Meg utána holnap után is ugyanígy. Délután este, ahogy sikerül hazaérnem rokonoktól. Illetve ugye 27-én, ami holnap után lesz. Ha jól számolom, igen. Akkor meg délután 2-től akkor sárkányozás lenne. Úgyhogy mindenkinek további kellemes karácsonyt kívánok, és majd találkozunk legközelebb. Sziasztok!